nem ismertem Zsuzsát. Egyszer, amikor megérkeztem a János kórházba, akkor Madarasi Anna körbe vezetett a kórház bizonyos részein is. Ekkor meglátogattuk azt a helyet, ahol ő alkott. Számomra kétfajta meglepetés ért. Az egyik az, hogy tudva, hogy milyen a múltja, hogy milyen kitartással törekszik erre a sok szép dolognak a létrehozásához, a képek és a versek. Egyaránt azt fejezik ki, hogy benne az élet pont ugyanúgy folyt tovább, mint amikor 40 éves korában ezzel csak nem volt más lehetőség, be kellett menni a kórházba, és ott nap mint nap a lélegeztető gépnek a segítségével tudta folytatni az életét. Zsuzsa nem sokkal később született, mint én. 1959. januárjában. Mélyikúton született, majd mint tinédzser átkerült Szentendrére, ahogy ő sok helyen írja, a festők városába. A család hamar beilleszkedett, köszönhetően Szentendre igazán kedves, befogadó polgárainak. A Szentendre felett ragyogó napot egyszer csak elhomályosította a megdöbbentő észlelés. Izmai elgyengültek, és ez napról napra romlott. Leérettségizett. A fokozódó progresszió ellenére a városban keresett munkát, ahol teljes járóképességének a határáig dolgozott. Amikor a test nem engedelmeskedik, akkor az ész siet a segítségre. Tovább tanult, számítógép programozó lett. De az ég egyszer csak elborult, és 30 év után hátulagyva a drága otthont, bekerült a János kórházba. 98-ban kómába esett, és mire magához tért, már egy égemetszésen is túl volt. Talán ez volt a mélypont. Amikor én találkoztam vele, akkor ennek már szinte nyoma nem volt. Most is mosolyog. És ez a mosoly minden mást felettet. Mélykút, a szentendrei évek emlékei, az emberek, az utcák varázsa, a Duna, a házak színes forgataga olyan emlékeket hagyott benne, ami egyszer csak a rajz és a festmény útján tört utat, leküzdve biológiát, szindrómák szabályait és az orvosi jóslatokat. Pasztel, szénceruza, olaj, akril, rajzlap, ecset, kréta. Ezek mindennapi kellékek a szobájában, vagyis az oxigén, amely csendesen és ritmusosan belesimul az életébe, annak minden percébe. És egyszer csak egy csomó kép vette körül. Városképek, tájképek, csendéletek, ember és állat ábrázolások, különböző illusztrációk. Megszületett a kiállítás gondolata, majd a tett. Azóta évről évre ismétlődik, bár szakmáját fel kellett adnia, ezek a kiállítások arról tanúskodnak, hogy az autodidakta módon fejlődő művész megtalálta az azt a ösvényt, melyen nap mint nap kiút a világba, abba a világba, ahol van vidámság és szépség. Bár ő azt vallja, hogy mindezt csak a családjának, annak gondoskodó kezelése miatt történhetett meg. Valójában rendkívüli életakarás az, ami minden akadást leküzd. Doszkos Zsuzsa egy igazi festőműhelyt teremtett meg a szobájából. Mozdulatlansága ellenére úgy fonódik a világba, hogy az az érzésünk mindenütt ott van. Szülőfaluja 2006-ban díszpolgári címmel adományozott neki, és számtalan kép, képe miatt kapott kitüntetést és okleveleket. Több alapítványnak a tagja. Ezek az alapítványok részben őt, részben másokat és a kiállítást segítik. Nagyon sok
kiállítás van mögötte. Több mint 20. Most itt vagyunk ismét egy újabb tárlaton, az Erzsukos történeteknek a tárlatán. Az interneten volt lehetőségem megnézni előre ezeket a képeket. A kékek, a sárgák, a zöldek kavalkádja már-már valószínűtlen meséket és költeményeket idéznek. Minden kép varázsol. Oda varázsol bennünket, szinte belezuhanunk a képekbe, érezzük a falak forróságot, a virágok illatát és a kövek göröngyét. Belolvastam a versebe is. Két végletet találtam. Az egyik talán az, amikor Nia leteszi az ecsetet, és azon gondolkodik, hogy hogyan tovább. A tűnődés verséből két sor. És talán lehet, hogy ezután a két sor után is érdemes lenne egy percet várni. Túl vagyok a kómán, élek, ahogy hagyják. De hogy ez a bús és borongos kép elmúljon, a tavasz verséből is szeretnék idézni. A természetnek rendje, hogy megújul az élet, ezzel bíztatást adhat az emberi reménynek. Azt tanulhatjuk belőle, hogy újrakezdhetünk, legyen ez a megújulás a közös ünnepünk. Köszönöm szépen! Nagyon szépen köszönöm főigazgató úr méltató szavait. Nagyon köszönöm, hogy eljött közénk, és engedjék meg, hogy még egy nevet megemlítsek itt, dr. Madarasi Anna fő orvosasszonynak a nevét, aki lehet mondani, hogy nekem a példaképem. Mert olyan dolgot tesz a világban, olyan dolgot tesz, csodát tesz szerintem, mert olyan embereket kezel, mint Zsuzsa. Én voltam egyszer-kétszer abba a légzés rehabilitációs intézetbe, ahol Zsuzsa élez életét, és ott találkoztam 4-5 társával, betegekkel, és nagy tiszteletem mind az ápolóknak még egyszer, mind főorvosasszonynak és főigazgató úrnak azért a munkáért, amit tesznek annak érdekében, hogy ezek a betegek, ezek az emberek ott egy megfelelő életminőségbe éljenek, és a mindennapjaikat jól éljék ott meg. Én azt kérem, hogy továbbra is segítsék az ő életüket, továbbra is gondozzák ezt az intézményt, és továbbra is figyeljenek oda, hogy hasonlóképpen a következő 15 évben is tudjunk kiáltásokat szervezni Zsuzsának. Mint ahogy hallottuk, Doszkos Zsuzsa nagyon szép verseket is szokott írni. Most Molnár Zoltán előadásával hallgassuk meg, megzenésítette Zoli barátom a 4 ellen című versét Zsuzsának. Hallgassuk meg Molnár Zoltán. Veled, hogy ez édeni álom.
legyél a levegő, amely átölel. Szállítsd fel a könnyem, ne törjön újra elő. Te az életem vagy, el ne hagyd. Érezzem szerelmed, örökké maradj. Szentendre. Ó, te gyönyörű ódon kisváros Szentendre. A Dunakanyar láncának legszebb gyöngyszeme. Boldoggá tesz, hogy ide köt minden érzelmem. Büszkévé, hogy itt fejlődhetett értelmem. Színpompás falait közt vidáman tanultam. A nehéz leckét is sokszor fejből fújtam. Nem csak a tudás kulcsát adtad a kezembe, a szereteted mélyen bevésted a szívembe. A művészet csodálatát belém nevelted, mert több nemzet stílusát jól összekeverted. Ez adja szépséget, s az önzetlen képesség, hogy nálad otthonra lelhet minden kisebbség. A város jó hozzám is, nem hagynám el soha. Mert ő sem volt hozzám gonosz, vagy mostoha. Hisz befogadtak engem, szerettek is talán, bármit hoz számomra ezután a magány. Azt nem felejtem el, hogy itt nevelkedtem, még ha a betegségem száműzött is engem. Köszönöm hát neked, hogy gondos voltál hozzám, hisz számomra te vagy az eltűnt fiatalság. Szentendre Város Önkormányzata nevében köszöntöm kedves minnyájukat sok szeretettel. Én azt gondolom, hogy nem túlzás azt mondani, hogy az itt ülő Doszkos Zsuzsa művésznő valóságos közösségé formál bennünket. Biztos sokan nem ismerik a mellettük állókat. Vannak köztünk Pannonia, a telepiek, szentendélyek, talán mékútiak, budapestiek, de egy közös van az életünk, hogy augusztusban találkozunk Doszkos Zsuzsanna művésznő kiállításán, és ez tényleg egy egységé formál bennünket. Mögöttem ül Klöcz Ildikó, ahogy már Kocsi László barátom mondta, hogy úgy annak ide az ő segítségével, aki a mozit vezeti, az ő támogatásával rendezhetjük itt meg a Part moziba Zsuzsikának a kiállításait. A Part mozi 10 éves fennállását ünnepli, én akkor képviselő volt, amikor megfogant ennek az intézménynek a létrehozása. 2006. januárjában adtuk át a közönségnek, és emlékszem, hogy pont Pokorni Zoltán országgyűlési képviselő urat vezettem föl a rádióba, amikor mondta, hogy hogy lesz ez a mozi működőképes. Hát így, hogy egy ilyen vezetője van, és ilyen közönsége, hiszen a mozit úgy álmodtuk meg, hogy nem csak mozi, hanem egy kulturális központ. Ilyen kulturális központ, aminek ma tanulni lehetünk, itt nem csak mozi előadásokat láthatnak a szentendrék és a környékbeliek, hanem beszélgetéseket, konferenciákat és kiállítás megnyitókat is, nem is olyan ritkán. Doszkos Zsuzsannának a művészetéről tudtam, hogy igazgató úr, tavaly is főorvosú igazgató úr nagyon szépen méltatta őket, olyan nagyon sok mondani valót így nekem nem is hagyott. Ugye tudjuk, hogy közel 200 képről van szó ez alatt a 15 éve alatt, amit alatt Zsuzsi hála Istennek a festéshez és a rajzoláshoz nyúlt, vagy ebbe a foglalatosságba kezdett, és ezeknek a képeknek a többsége, hogy általában vagy Szentendrét, vagy Mékutat, Budai vár, környékbeli pomázi képeket is találtam között, nagyon szeret épületeket festeni, de nekem még kedvesebbek, hát nyilván vagy a szentendrei képek, mert szentendrei vagyok, azok a porték például Pió atyáról, Teréz anyáról, amik azért árulkodnak Zsuzsika lelki világáról, vagy Zsuzsanna lelki világáról is, sokat elmondanak nekem. Ugye az egzugos történetek mai kiállításon
ahogy végigjárjuk Zsuzsannának a képeit, akkor azt mondjuk, hogy ezek a színek, amiket már megszoktunk tőle, azok a motívumok, de mégis valami új, ha majd felfáradnak a mozi szintjére, akkor láthatnak minden egyes épületnél egy kis belecsempészett állatfigurát, hiszen az életképek is nagyon fontos részei Zsuzsának a művészetének. És ahogy életéről val, életem három helyszínének sokat köszönhetek. Mélykútban gyerekként töltött 9 év adott annyi erőt, a Szentendén, a művészetek városában töltött 30 év adott annyi ihletet, és a Budai Gyermekkórház légzésrehabilitációs osztálya adott annyi lehetőséget, hogy rajzolhatok és festhetek. És akkor ne felejtjük el azt a harmadik és nagyon fontos dolgot, ami Zsuzsanna életét hajtja, illetve Zsuzsanna életének meghatározza, az pedig a családja, amiről így van a család gondoskodó türelmes szeretetének köszönhetem, hogy a színeim és a témáim még betegen is vidámak tudtak maradni. Annus néni, nagyon szépen köszönjük. És befejezésképpen, mivel én nem csak ma köszöntöm Önöket, hanem meg is nyitom a kiállítást, ha hiszi, ha nem igazgató, én is a Tűnődés című versből, hiszen ez Zsuzsikának az arcpolitikája, nem akarom az idejüket húzni, mert annyi beszédet hallgatnak, de ezt érdemes végighallgatni, és akkor ezzel megnyitom a kiállítást. Túl vagyok a kómán, élek, ahogy hagyják, és a gép duruzsol fülembe, miközben levegőt juttat a tüdőmbe. Szeretem a szépet, festek is sok képet, és a gép duruzsol fülembe, miközben levegőt juttat a tüdőmbe. Komor ez a világ, nekem helyet nem ad, de belenézhetne a szívembe, aki szerint nem vagyok méltó az életre. Azt szeretném mondani, Zsuzsanna, hogy akit ennyien szeretnek, akit ennyien vonz a te művészeted, az nem csak, hogy méltó az életre, hanem az az életre hivatott, és nagyon szépen köszönjük neked, hogy vagy nekünk, ezeket az alkotásokat, magunknak pedig azt kívánom, kedves minnyájuknak, hogy jövőre ugyanígy gyönyörkedhessünk Zsuzsannának az új képeibe, és nagyon szépen köszönöm Kocsi Lászlónak és az összes közreműködőnek, hogy ezt a napot létrehozzák Lötz Ildikónak és kedves minnyájuknak, feléplő művészeknek, nyilvánvaló, hogy az orvosoknak és az ápolóknak, hogy életben tartják nekünk, mindannyiunknak Zsuzsannát. Ezzel akkor sok szeretettel a kiállítást megnyitom. Köszönöm. Mondjam, halkan el, ne hallja senki sem. A nagy világ, te vagy nekem. Gyöngéden lejárt, és ringas szerelem. Gyöngéden lejárt, és ringas szerelem. Hadd mondjam, halkan el, ne hallja. Te vagy nekem, gyöngéden lejárt, és ringas szerelem. Ó, szagos szél, fújja a hajón, szerelmesen ketten vagyunk. Hogyha te felelsz, hozatalán, hó, szívem.
vers címe, és fogad nagyon sok szeretettel. Ne kérdezd, kinek mondtam el sóhajaim. Ne kérdezd, kinek adtam érzéseim. Ez titok, örök rejti marad. Ne kérdezd, kinek mondtam el sóhajaim. Kérdezd, kinek adtam érzéseim. Ez titok, örök rejti magad. Ne kérdezd, mert virág vagyok, s gondozás nélkül hamar elragadok. Ne kérdezd, kinek mondtam el sóhajaim. Ne kérdezd, kinek adtam érzéseim. Ez titok, örök rejti marad. Ne kérdezd, mert virág vagyok, s gondozás nélkül hamar elmondom. Kinek mondtam el sóhajaim. Ne kérdezd, kinek adtam érzéseim. Ez titok, örök rejti marad. Ez titok, örök rejti marad.